Erdélyi úr és fia egy dunántúli kastélyparkban. Apám a garázsban matat, polcot készít. Mostanában ezzel üti el az időt. A rendelőben már csak fűrészért ugrik el. Ebéd után a kastélyparkba viszi a szamost. Erdélyi kupó, hogy emlékezzünk rá, honnan jöttünk. Megkérdi elkísérem-e. A kínos üvöltözések jutnak eszembe, amiknek a végén mindig gyökértelen maradok, mégis szipőt húzok. Sétálom végig a nyárfák alatt. Apám szerint a grófok hajtottak fel itt, díszmagyarban a kastélyba menet. Félszavakban beszél. Munka, kölcsönő, kamarai tagság, na meg anyám, aki nem érti meg, hogy nem csak a pénz. A parkba érve szamos megindul, mint a folyó, ami elvitte ősei birtokát, vagy mint a per, ami a miénket is elviszi majd, mielőtt továbbadnánk. Apám figyeli, ahogy otthona egyre messzebb szaladt tőle. Néha azt képzelem, hogy az enyém, neveti el magát, és ahogy a kastélyra néz, beragyog a ráncait a nap. Egy kölcsönvet múltat húz magára, amiben elrejtőzhet raktárnak használt rendelője elől, és amiből ki sem bújhat soha, mint díszmagyarból, amit csak jópánytelkek előtt átvonuló hintók ablakában láttunk, de sosem izzadtuk a sajátunkat.